Béci vegyet. Egy-két a tranzisztor, háromlábú állat. Felforrasztom, mint a három lábat. Begerjed az erősítő mégis. Elmegyek a fokmérésre. Ígyunk már hát. Begerjed az erősítő mégis. Elmegyek a fokmérésre. Jelnek színusz jel a párja, az áram a feszültséget várja. De 90 fok a ház is eltérni, el van baszva ez az egész mérés. 90 fok a ház is eltérni, el van baszva ez az egész mérés. De ezt a menedzserek nem tudják.